Bibliáról másképpen. Beszélgetés a Bibliáról másképpen. Ez a Bibliáról másképpen című műsor. Köszöntünk mindenkit, itt van Erdélyi László, Janovics András, Molnár Szabolcs. A megtérés gondolatát hozom elsőként. Saját magáról az ember tudja szerintetek, hogy már megtért-e? Mindenképpen kellene arról beszéljünk, hogy mit is értünk megtérésen. Egyfajta irányváltásról beszélünk az életünkben, Vagy rátérés az útra egyébként, mert a megtérés szó szerintem olyan furcsa is, hogy jaj, már megtért. De ha rátért valaki az útra, ami mondjuk a Jóisten felé vezet, az lehet, hogy egy kicsit könnyebben emészthető sok mindenkinek. Igen, mert Isten gondolatai, meg az ő iránya teljesen más, mint a világ. De mi a világba születünk be, ezért nagyon nehéz lenne, hogy rögtön az ő útját indítsuk el életünkben. Ez persze szülőktől, nagyszülőktől is függ, sok mindentől, és ez olyan, hogy van, aki már gyerekkorában meg tudja csinálni, van, aki csak öregkorában. Illetve mindenkinek át kell gondolni, hogy a megtérés az azt jelenti, hogy olyan változást is létre kell hozni az életünkben, amiről eddig azt gondoltuk, hogy ezt nem tudjuk. És ez egy döntés amúgy, így ugye? van. Tehát ez az új útra térés, a megtérés, Igen. tehát egyszerűen eldönti az ember, valahogy úgy talán, ahogy én így figyelgettem a témát, hogy amikor rájön az ember, hogy magát nem tudja megmenteni, csak a Jóisten tudja őt megmenteni. Isten nem akar senkit átalakítani úgy, hogy ő nem akarja. Már hogy az ember nem akarja. Igen, mert hogy szabadonként vagyunk teremtve, tehát mi azt az életet követjük, amit mi döntünk el. Ő segít. A megtérésnek a legjobb, legszebb jelképe a keresztelés, vagyis a bemerítés. Ha lehajolsz a víz alá, akkor az olyan, mintha meghalnál. Igaz? És akkor, amikor mégis följössz, akkor ez egy új életet indít. Ez egy jelkép a világnak is, hogy igen, én akkor innentől kezdve a bűneimet lenyomtam, és mostantól kezdve teljesen új életet indítok. Ez egy nagyon szép jelkép, ezt Jézus is bemutatta. a keresztelő Szent Jánossal. Igen. Hát valóban a vízben a halál van nekünk, mert nem tudunk lélegezni, így értetted, és aztán onnan pedig egy új megszületés Így történik. van. Tehát meghal az eddigi énünk, megszületik az új, na de aztán megint mindenfélét csinálunk másnap. De a keresztelésnél legalább 3 dolgot kell a világ felé sugározni. Egyik hitvallást, hiszen nem keresztelhetik meg a lelkészek senkit, nem. Ha előbb megmondja a hitvallást, utána esküt tesz, és áldást kap a lelkészektől. Legalább ez a, tehát a hitvallás, akkor itt az eskü és a áldás. Ez mindenkinek az életét meg kell, hogy változtassa, nem? Nem? Tehát ez is egy lépcsőfok szerintem, igen. És akkor mit mondtatok, hogy magáról szerintetek tudja az ember, hogy már rátért-e a Jézus felé vezető útra, hogy úgymond megtért-e? Tudja magáról az ember? Hát szerintem mindig tud Szerintem valaki, hogy tudja. változott-e valami a gondolataiban, nem? Hát Jó. azt És akkor akkor mindig tudjuk, de hogy az elége, Tehát sosem elég, mindig van egy bizonyos előrelépési lehetőség.
a beszélgetést, ez a Bibliáról másképpen című műsor, és a megtérés kapcsán kezdtük a beszélgetést. Mi megtértünk már? Nekem ez például egy nagy kérdés, régóta visszatérő kérdés volt, akitől már megkérdeztem, hogy szerinted én már megtértem, és Szabi, persze, te már régen, mondta. Ezt mondták nekem, mondtam, én meg nem is tudom. Én meg úgy gondolom saját magamról, hogyha már beszélhetek magamról, hogy én nem volt egy ilyen pont, hogy azt mondjam, hogy én megtértem. Ugye nem volt lehetőségem bemerítkezésre, vagy egy ilyesfajta szertartásra, ahol ki tudom nyilatkozni azt, hogy úgymond megtörtem. De milyen érdekes, nem véletlen a szó egyébként, mert tényleg meg kell törni az előző. A Freud jelszólás milyen érdekes. Megtörtem. Azt kellene, látod, mind a kettőnknek megtörni az előző életünket, azt kellene pontosan megtörni. És abból lenne a megtérés. Egyébként nekem volt szerintem fordulat, de nem egy olyan óriási. Látványos fordulat? Hát mondjuk nekem az volt belül, igen, amikor egyszer nagyon-nagyon imában nagyon kértem a Jóisten segítségét, és úgymond én úgy voltam, átadtad hogy magad? Jó, hát mert ez lenne a lényeg. Átadtam, és tettem magamban, meg a Jóisten felé is egy úgymond ígéretet, hogy ha megsegít, akkor többé nem fordítok hátat. Végül is ez egy forduló megsegít, na ez egy érdekes, tehát akkor üzletet kötöttél az Jó, hát lehet ilyen csúnyán mondani, hát, igen. Mert... Igen, biztosan, hát ez az igaz, ez történt ott. Akkor is ez történt ott, és lehet mondani akkor, hogy magamnak tettem egy ilyen fogadalmat, megfogadást, döntést, de egy döntést, tessék, akkor így most másképp hangzik. Akkor mesélem másképp ugyanazt a történetet. Akkor van ilyen, amikor döntés van. És ott például eldöntöttem, akkor beszéljünk így róla, hogy eldöntöttem, hogy nem fordítok többé hátat a Jóistennek. Na és akkor itt van a ha, tehát mégiscsak akkor mert hogy van ha. Hát akkor ezek szerint nem kellene, hogy legyen ha. Azt mondd, ha megsegít? Hát igen, ott még úgy voltam, ez nagyon rég volt, ott így voltam. Igen, megsegített rögtön, látványosan nagyon. És akkor bennem azóta az úgy megmaradt, hogy akkor nem fordíthatok hátat. Itt tényleg azt lehet mondani, hogy akkor egy fordulat állt be az életedben. Nem tiszta az ügy, mert ott azt kellett volna mondanom szerintem, hogy ha megsegít, ha nem, akkor is eldöntöm, hogy nem fordítok hátat, mert csak ő tud engem. De nem voltál azon a szinten, hogy ezt igen, akkor nem. Így megfogalmaz, de lehetséges, hogy a szívedben pontosan így volt. Hát köszönöm a szépítést. Beszélgetés a Bibliáról másképpen. Hozom a következő témát.
Korábban valamelyik adásban emlegettük a minden hiába valóság gondolatát, amit a prédikátor hosszasan részletez. Emlékeztek rá, hogy beszéltünk már róla? Egy picit beszéltünk. A hiába valóságról, igen. Na, a prédikátor hosszasan fejtegeti azt, hogy tulajdonképpen mindent megpróbált, és aztán tulajdonképpen minden, amit mi itt az életben teszünk, tettünk, tehetünk, szeretnénk tenni, jó lenne, jól esne, de az is, ami nem esne jól, minden hiába valóság. Ezt írja a prédikátor, és aztán konklúzióként élvezd az életet feleségeddel együtt, akit szeretsz, hiába való életedben, amelyet Isten adott neked a nap alatt, hiába való életed minden napján, mert ez az osztályrészed életedben és munkádban, amellyel fáradozol a nap alatt. Ami kezed ügyébe kerül, vidd véghez erőd szerint, mert nem lesz cselekvés, megfontolás, tudás és bölcsesség a holtak hazájában, ahova mész. Én ezt egyszer nagyon megjegyeztem magamnak, azért hoztam be ide gondolatként, hogy tulajdonképpen mindent megpróbálhat az ember csinálni az életben, de a prédikátor szemével nézve, aki a Bibliában írta ezt, aki egyébként egy sok mindent kipróbáló ember volt, az ő szemével nézve minden hiába valóság. Egyedül annak van értelme, hogy egyszerűen megtegyük azt, ami a kezünk ügyébe éppen akad, tegyük a dolgunkat, ami a mi munkánk, örüljünk a feleségünknek, együnk, ígyunk, és aztán tulajdonképpen, és a jó Istennel legyünk együtt végig. Ennyi. Lehetséges, hogy az utolsóval kellett volna kezdjed, mert hogy alapjában véve erről szól, hogy minden hiába való, amit nem Istennel, vagy az Isten szolgálatában teszel. De egyébként Prédikátor könyve 9. fejezetből csak egy részlet. Minden megeshet mindenkivel. Ugyanaz eshet meg az igazzal és a gonoszszal, a jóval, a tisztával vagy a tisztátalannal, azzal, aki áldozik, és azzal is, aki nem áldozik, a jóval és a bűnössel egyaránt, azzal, aki esküszik, és azzal, aki fél esküdni. Egyébként ez ehhez már azt tudnám hozzátenni, hogy a bölcs és a bolond vagy az ostoba sorsa is ugyanaz lesz. Na, igen, és ez valahol megnyugtató egyébként. Nyugtató számodra? Szerintem persze, az ég alatt való minden dologgal az a baj, írja a prédikátor, hogy mindenkit ugyanaz érhet. Tehát, hogy mindenkivel minden megtörténhetik. Azt írja a prédikátor. De ez csak egy részlet, mert amúgy mindenre a hiába azt mondjuk, hogy nincsen semmi különbség köztünk, mármint emberek között. De hát mert hogy mindenkivel megtörténhet bármi. Igen, tehát egyébként mi különbség lenne? Hát sokfajta különbségről beszélhetünk, például a kinézetről, azon túl... a lehetőségek például. A lehetőségek is lehetnek természetesen. Különbözőek? Mindenféleképpen. Igen? Hát az, hogy persze, hogy elvileg, de amúgy gyakorlatilag Pál apostol Saul egy gyilkos ember volt, ment az úton, és egyszer csak Pál fordulat. Tehát, és ő belőle lett aztán Pál apostol. Na tehát akkor aztán mindenféle emberből mindenféle lehet. Azt is példázza ez nekünk, nem? Csak hogy a kulcskérdés az az, hogy Istennel kapcsolatban tedd ugyanazokat a dolgokat, és akkor azok már nem lesznek hiába valóak. Ennyire egyszerű. Ja, értem, hogy mit mondasz, hogyha Istennel teszed. Akkor már nem hiába való. Mindegy, hogy mit teszel, és pontosan azt mondja, hogy tegyed.
Beszélgetés a Bibliáról másképpen. Teszek valami jót veled, megsegítelek. Az is hiába. Persze, hogy az, mert hát jó, hogy megtettem, de igazában elillan. Te is meghalsz, én, és senki nem fog emlékezni se rá. Amit mondtam, hogy a jelenlét és a kapcsolódás az Úrhoz, azt fogalmazhatnám így is, hogy Isten nélkül minden törekvésünk múló pára. Hiába de Istennel minden jelentéssel telik meg. Vagy, hát ez jól hangzik így, igen. Tehát akkor ezt nem így gondolod? Hát de. Akkor elvethetjük azt, hogy minden múlandó, vagyis hát azt nem. Akkor elvethetjük azt, amit az előbb mondtál. Hát most elvetni, mint egy magot, vagy pedig eldobni? Eldobni. Erre gondoltam. Azt én nem dobom el, ha minden hiába valóságot. Jó, de így indultunk el ebben a világban, hiszen Ádám és Éva, ők tudták volna, hogy mi a fontos, mi a jó, mi a rossz. Mert hogy egyértelmű kapcsolatban lettek volna az Úrral, hát, és hogy onnantól kezdve lett hiába való. Mert hogy ő tervelte azt, hogy milyen legyen ez a világ, de ők nem. És akkor azt mondod, hogy a paradicsomban Ádám és Évánál ott volt a mindent tudás fája, amiről ettek képletesen, és onnan indul, onnan eredeztethető az, hogy ha nem ettek volna, akkor nem lenne mindaz hiába való, amit cselekszenek. Tehát onnantól kezdve minden hiába való, úgy, ahogy az előbb te fogalmaztál, hogy mindegy, hogy mit teszünk, úgyis hiába való. Na most akkor, de egyébként ezt azért még teljesen nem hagyhatjuk így ezt a gondolatot, mert szerintem a legtöbb ember valószínűleg mi is úgy élünk, hogy van egy életcélunk, vagy van valami bennünk, amit nem tudom, hogy felnevelni a gyermekeinket mondjuk. Az nem lehet életcél. Miért nem egyébként? Az nem egy életcél, elnézést. Hogy embert faragni belőlük. Hát valakinek az lehet sem egy életcél. Hát tartsuk tiszteletbe a valakinek az, hogy embert nevelni mondjuk a gyermekekből. Mondjuk egy kitűzött cél. És mi meg azt mondjuk, hogy ez hiába való. Hát azért csak nem mondhatunk ilyet, nem? Vagy valaki azt mondja, hogy templomot épít, és mi meg itt azt mondjuk rá, hogy ez hiába való. Pedig hát ő mindent megtett, felépítette, vagy van, aki befogad több ezer gyermeket, és mondjuk árva gyermekeket megsegít, és hiába való. Az, amit megtettél, és az lehet, hogy jó, az el fog múlni. És ami fontos, hogy ha Istenben teszed, akkor nem fog elmúlni, mert gyökere lesz. Hát jó, kezemben egy Biblia, ez egy Károli fordítás. Szó szerint mondom, Isten félelem a fő summája minden tudománynak. Idézek még a 15-16. versből, a 12. fejezetből. A dolgoknak summája, mindezeket halván ez, az Istent féljed, és az ő parancsolatait megtartsad, mert ez az embernek fő dolga. Mert minden cselekedetet az Isten ítéletre előhoz, minden titkos dologgal, akár jó, akár gonosz legyen az. Tehát, hogy előhozza, mindent előhoz, ítéletre előhozza, azt írja. A jót is, és a rosszat is. Hát akkor minden hiába valóság kapcsán zárhatunk így, hogy a jó Istenre kell fordítanunk a figyelmünket, őt féljük. Ez a summa. Jó lesz így mindannyiunknak? Nem, a féljük szó az megint, amiről már egyszer beszéltünk, hogy azt írja, én csak ne féljük, tudjuk. Hát ezt te mondod, a Biblia úgy írja, hogy a dolgoknak summája mindezeket halván. Ez az Istent féljed, és az ő parancsolatait megtartsad. Vajon hogy van a fordítás? Mert ez az embernek fő dolga. Semmi esetre se féljük Isten. De félni kell. És ez nem egy rettegés, hogy rettegünk tőle szerintem, hanem hogy nem magamat növeztem nagy egóval, és azt mondom, hogy én tudom, hanem tudom, hogy ő tudja, csak ő tudja. Megadom magam. De ez nem azt... Nem merek elszegülni. Itt a 3 fordításban mindegyikben így szerepel, hogy féljétek Istent, de erről
már beszélgettünk, nem? Igen, veletek igen, is, igen. hogy ez nem félelmet jelent, mert a félelemről beszélgettünk. Igen. De erről szoktak prédikálni a lelkészek is. Nem félelmet, hanem tiszteletet. De hát minimum. Meg valahogy, hogy amikor az ember nekem azt jelenti, hogy próbálom azt szerint élni az életemet, hogy amit tudom, hogy meg kell tennem, és a Jóisten sugallta, akkor azt igyekszem megtenni. Valószínűleg nincs ez mindig így, de legalább egy törekvés van. Abban megegyezhetünk, hogy akkor ezek szerint nagyon sok fajta értelmezése lehet például ennek a mondatnak is, hogy féljétek az Istent, mert de most elmondtad, hogy... Ha őszinte vagyok, akkor hazudtam, mert bennem sem a félés van, pedig valószínűleg annak kellene lenni. Biztos, hogy nem. Hát azért írja, hát 3 fordításban is megnéztük, és azt írja, hogy fél. De nem azt jelenti, hogy félned kell. De hát ez a szó szerepel itt. Most magyarok vagyunk, és direkt így írja a fordítás. De ez nem fordítás, hanem itt volt egy szakértő, aki mondja, hogy nem fordítani kell, hanem megérteni, hogy mi hogy mondja, amit ők mondanak, és héberek. Tehát, hogy sok olyan szó van, aminek legalább 5 fordítása lehet ugyanazt a szót, stb. És aztán nem, hanem mi gondoljuk át, hogy mi ugyanúgy hogy fogalmazzuk meg ugyanazt, amit ők mondtak. Hát. Azt mondja, hogy tiszteletet ébreszt, ez a félelem. Vagy fél megtenni valamit ellene. Tehát nem az Úrtól félni jelenthet. Jaj, akkor félreértés volt. Hát nem is úgy félni tőle, hogy tőle félek. Azt én sem úgy gondoltam, hogy tőle félek, mert ő maga a szeretet. Hát a szeretettől nem félünk, hanem inkább ellene tenni nem merünk. Na, ez egy jó megközelítés. Jó. Persze, hogy mindig ellene... teszünk. Egyébként ez is hazugság egyfolytában. De nem azt mondtuk, hogy hát tudom, de mégiscsak teszünk ellene is. Hát teszünk, nem akarunk, ne tegyél, hát pont ez a lényeg, hogy féld Istent, tehát ne tegyél ellene. Ez a törekvés, az megvan. Attól akkor... még tetszünk, ahogyan mondtad. De törekszünk. Bibliáról másképpen. Beszélgetés a Bibliáról másképpen. Egy újabb gondolat. Apostolok cselekedeteiben lehet olvasni arról, hogy Pál micsoda lendülettel, tűzzel, teljes erőbevetéssel hirdette az Isten országát. Jézus igéje az én tüzem. Jézus igéje az én kardom. Na. Ezt mondta. De tényleg az is volt egyébként ott abban az időben, hát és annyira nem régen történt ez, és az a feltételezésem egyébként, hogy ma is vannak olyan igehirdetők, mikor olyan történt? Közösségek, hát most 2000 évvel ezelőtt se. Időszámításunk. Krisztus után valamennyi. Hát Krisztus után, igen. Nem sokkal. Nem sokkal. Közvetlenül Krisztus után volt.
Na, de akkor tényleg nekem most itt csak a kérdésem, felvetésem az annyi, hogy ott akkor hihetetlenül terjedt az ige, az evangélium, és most idézek akkor az apostolok cselekedetei 19. fejezetből, sokan pedig azok közül, akik varázslással foglalkoztak, könyveiket összehordták, és mindenki szeme láttára elégették, és összeszámlálták azoknak árát, és 50 000 ezüstpénzre értékelték. Ez csak egy részlet, hogy ahogy így elképzeljük, hogy micsoda nagy lendület, erő, minden volt ott akkoriban, és ment az ige, és terjedt Pál által, és ott sokan megtértek, és követték őt, és sőt, olvasom a 12. fejezetet ugyaninnen, Pál testéről a kendőket vagy kötényeket is elvitték a betegekhez, és a betegségek eltávoztak tőlük, és a gonosz lelkek kimentek belőlük. Tehát Isten rendkívüli csodákat tett Pál keze által. Tehát sokak által is még nyilván, de ott akkor én így fogalmazok, hogy nagy tűzzel ott élt az ige. És most is szerintem van, ahol él nagyon az ige. És vannak biztos most is olyan emberek, közösségek. Laci például szerintem eléggé példája számomra annak, hogy Laci egyfolytában ebben él. Mi már szerintem, András, valószínűleg sokkal kevésbé. Mit gondolsz? Vagy csak magamról beszélek? Hol a tűz belőlünk? Nem ez a tudom, kérdésem. hogy kell-e tűz. Jó értelemben vett tűz. Feltételezhetően, ahogy most te mondod, így igen. Hajtóerő. Csak hogy lelkesedés. Lelkesedés lehet csendbe is, tűz nélkül is. De megvan bennünk szerinted? Folyamatosan a Jóistenre figyelünk? Így hirdetjük és visszük, és most is úgy beszélünk. Pont ez az érdekes, hogy egy hirdetés, vagy egy térítés, mert ugye akkor az volt az egyik szempont, hogy Pál az igét hirdeti, így aztán érthető az, hogy ő tüzesen tette mindezt, és vitte a dolgát. És csodát is tett, így aztán természetes az, hogy az emberek, akik őt hallgatták, azok lelkesek lettek, és... De most is ugyanígy. Mi más most? Semmi sem más. Hát valamilyen csodát látsz, amit egyfolytában látom, szerintem, ha kinyitjuk a szemünket. Olyat, amilyet Pál is... Láttam, én magam is át is éltem, csak a csodáról szerintem már beszéltünk, hogy nem feltétlenül beszél az ember, mert nem másnak más, tehát nem is kell kimondani. Más persze. És más a csoda. De igen, ha szerintem ha megnyílik a látásunk, akkor szerintem észrevehetjük, hogy folyamatosan igen, része van, vagy benne vagyunk. Igen. Így van, de csak nem olyasfajta csodákról beszélünk, mint amit Pál... Hát dehogy nem. Mindenféléről. Most is. Ugyanolyan. Ott van egy példa. Na, akkor felolvasom ezt is. Apostolok cselekedetei 20. fejezet. Tróászban. A hét első napján, amikor összegyűltünk a kenyér megtörésére, Pál prédikált nekik, és mivel másnap el akart menni, a tanítást megnyújtotta éjfélig. Elég sok lámpás volt abban a felső szobában, ahol összegyűltünk. Egy Eutikhosz nevű ifjú pedig, aki az ablakban ült, mély álomba merült, és mivel Pál sokáig prédikált, az álom úgy elnyomta, hogy leesett a 3. emeletről, és holtan szedték föl. Pál pedig lement, ráhajolt, magához ölelte, majd azt mondta, ne nyugtalankodjatok, mert a lelke benne van. Azután felment, megtörte a kenyeret és evett, majd sokáig egészen virradatig beszélgetett velük, és akkor indult el. Az ifjat pedig élve hozták fel, és egészen megvigasztalódtak. Szerintem ugyanilyen csoda, ha ez csoda, ugyanilyen helyzet volt régen is, van most is, hogy megtörténik akár egy ugyanilyen helyzet, és csak úgy átsiklik fölötte sokszor szerintem az ember, hogy ja, hát akkor túlélte, micsoda szerencsés dolog, hogy leesett a 3. és túlélte. Ma ezt szerintem így tekinti a mai ember, hogy hát akkor ez igen, így szerencséje volt. Ezt mondja szerintem a mai ember, pedig ugyanígy, ugyanilyenekben ma is része van szerintem mindenkinek, vagy része lehet. Na. Abban az időben biztosan másképpen néztek rá. Na, miért?
az emberek erre a szituációra, mint ahogyan most. Ugyanúgy, egészen pontosan ugyanúgy tudom most is gondolni. Most is 3. emelet, ott is kiesett, ott is, most is. Ha most kiesik, ugyanúgy lementek akkor is. Oda mentek, mit mondtak? Holtan szedték fel. Hát szerintem akkor is károgtak, hogy jaj, Istenem, meghalt. Meg most is ugyanígy kárognának, hogy jaj, meghalt. És aztán lenne ma is esetleg, aki odahajol szeretettel, és észreveszi, hogy nem halt meg, benne van a lelke, ne nyugtalankodjatok. Csak összetörött minden csontja, és vagy többet nem fog tudni járni. Mert mondjuk pont úgy pattyant le, hogy egyszerűen semmi baja nem lett. Nem hallottál még ilyen eseményekről, ahol olyan dolgok megtörténtek, hogy hát igen, csoda történt, mondják az emberek, és akkor csoda. Hát, csak hogy nem kapcsoljuk semmihez kegyelemhez nem kapcsoljuk, hogy megadta a jó Isten. Folytatjuk a beszélgetést, ez a Bibliáról másképpen című műsor. Jézus mondta, hogy azért jöttem, hogy tüzet bocsássak a földre. Mondjad, olvasd. És mennyire szeretném, ha már lángolna. Honnan idézek most? Ez csak így. Lukács evangéliumában, igen. Azért jöttem, hogy tüzet bocsássak a földre, akkor azt mondod, Lukács evangéliumát adtad ide, és mennyire szeretném, folytatom az idézetet, ha már lángolna, mondja Jézus. De erre mondta Pál szerintem, nem? Hogy Jézus igéje az én tüzem. Ja. Vagyis ő úgy érti ezt, hogy tűz, hogy az igét hirdeti, én szerintem, nem? Igen. Hogy világosság legyen a világnak. Hát, nekünk, igen. Ő is azt mondta, hogy tüzet. Hát mondjuk a tüzet azt én is mondom, hogy bennünk is éghetne a tűz. Egy kicsit erősebben is, energikusabban. Hát, hogy ne csak olyan lagymatag módon csináljuk, hogy jó így. De mit kell csinálnod? Hát például mindent, amit a Jóisten sugall. Mindig azt kellene tenni, nem? Elvileg megtesszük persze, de mindig megtesszük. Mindig figyelünk a Jóistenre, azzal vagyunk elfoglalva, hogy reggel azzal ébredünk, napközben is tanulmányozzuk, meg este is. Vagy pedig nem foglalkozunk vele, csak néha-néha, aztán lesz, ahogy lesz. Mert nem érünk rá, mert elvisz a sok minden. Lehet, hogy nem is kell mindig figyelni. De kell, erre. Szerintem pont ezt kellene. Pál szerintem azt csinált, hogy egyfolytában az igével volt elfoglalva, hogy nem. Az a jó, amikor már nem figyelsz, és annélkül teszed úgy. Hát, az igaz. Na jó, de mi ezt tesszük? Bizonyos szituációkban, vagy bizonyos lehet, hogy ezt mértékben ezt kell, hogy tegyük. Vagyunk elfoglalva. De nem hiszem, hogy a Bibliával kell elfoglalva lenni. Nem. A Biblia szerint élni. Legyen bennünk egy nyugvó tűz. Az, ami... Nyugvó tűz. Igen, tehát parázs. Na most már csak parázs, aztán pedig az is kialszik. Miért? Hát a parázs az egy nagyon szükséges valami, és
Hát a hideg téli estéken megfagyunk mellette. Ha csak parázs van bennünk, akkor lehet, hogy egy idő után kialszik a parázs, és azt mondjuk, hogy hát igen, mi már nem állunk ki a jó Isten mellett, mert hát végül is így szunnyad a parázs bennünk. Nem az lesz akkor? Ha viszont tűz van bennünk, akkor azt mondjuk, hogy ember. Nem tudom, nem nagyon sajátom a tüzes viselkedés, inkább a csendes parázs az, ami jobban, úgy gondolom, hogy jobban éget, mint a hajlodozó lángnyelv. De minden esetre azt meg kell tennünk, hogy folyamatosan figyelni az ígére, ebben megegyezhetünk? Azt kellene tennünk, hogy reggel azzal ébredni, napközben azzal foglalkozni. Valamilyen formában emlékeztessük magunkat, vagy kinyitod a Bibliát, vagy meghallgatsz valamit. Folyamatosan. Vagy kinyitsz egy könyvet, és olvasol. Hogy legyen bennünk egy kis parázs, vagy tűz. Hogy legyen kis parázs és tűz. Na akkor parázsal vagy tűzzel mindjárt visszajövünk. Bibliáról másképpen. Ez a Bibliáról másképpen című műsor. Beszéltünk parázsról, tűzről, sok mindenről a mai adásban, de most hozok mást. Bibliai alapon mi az, amit nem szabad csinálni? Ez a kérdésem. Egyrészt 10 parancsolat le van írva, tudjuk, oké, betartjuk. Azon kívül most én néhány dolgot kiírtam még, hogy mondjuk jóslás, szellemidézés, varázslás, oké, ilyeneket nem szabad csinálni. De mi számít például varázslásnak? Meg mi számít például jóslás, csillagjóslás? Azt sem szabad csinálni. Kártyavetés, azt sem szabad csinálni. Szellemidézés, azt sem szabad csinálni, pedig tulajdonképpen még van olyan segítő terápiás módszer is, ahol már szinte ilyesmit hajt végre sok ember, hogy összeülnek, és akkor tulajdonképpen már nem élő személyek jelenlétét is úgymond beépítik abba az energetikai mezőbe, amivel együtt dolgozva gyógyítják, úgymond idézőjelesen gyógyítják a családi helyzeteket. Most mondtam egy példát, elvileg akkor ezt sem szabad csinálni, kérdezem. De hát van arra lehetőségünk, hogy megszabjuk azokat a határokat, hogy mi az, ameddig elmehetünk, és ahonnan már igen, nem lehet. A Biblia elég világosan lefektet dolgokat, és az szerintem, amit be kell tartanunk. Mint például?
Na hát ezért hoztam ide mert itt azt mondjuk, hogy számmisztika. Honnantól kezdve mondjuk lehet, hogy az sem szabad, ugye? Hát tehát, hogy megmondom azt, hogy a születési dátumod alapján, hogy te milyen ember vagy, és hogy milyen sorsod lesz. Jóslás. Ez is jóslás. Aztán a mágia egyébként, azt is ide felírtam még, az se lehet. Energiát küldeni, például tessék, van sok ember, aki vagy megenergiázza, vagy gyógyítani. Isten kizárólagosságát nem kérdőjelezhetjük meg, feltételezhetően itt vannak azok a határvonalak, amiket Istenhez kapcsolva nézhetünk. És akkor rendben van, és ha jó Isten rendben van. És hogyha nem, akkor az már nincsen rendben, de ez most már csak kérdés. Hát én is kérdezem valahogy, azért csak így van ez, igen. Bibliáról másképpen. Bibliai alapon mi az, amit szabad, mi az, amit nem szabad csinálni. A gyógyítás például szerintem nagyon sok esetben mindenféle módon megtörténik a mai világban. Akár tényleg úgy, hogy megenergiázom a másikat. Ráteszem a kezemet, a kövemet, az akármimet. Isten féltékeny azokra a cselekedetekre, amelyek nem megengedettek. Hát rosszakul hangzik így szerintem a hétköznapi fülnek, hogy féltékeny, tehát nem helyesli. Akkor nem helyesli. Kizárólagosságot követel saját magának ezen érthető ügyekben. Így aztán nem tetszik neki, hogyha más dolgokhoz fordulunk. És vannak olyan torna gyakorlatoktól kezdve mindenfélig, amik olyan spirituális háttérrel épülnek fel, ami például egyáltalán nem összeegyeztethető. De honnan tudjuk azt, hogy most ez Istennek tetszik, vagy sem? Ezért hoztam ide be ezt nem nagyon tudjuk. Nézegettem, én gondolkoztam korábban is, hogy például a családállítás az vajon hova tartozik? Ez egy módszer, biztos sokan hallottak róla, vagy van, aki nem, egy módszer, amivel energetikai módszerrel családokon szoktak segíteni. Itt egy úgynevezett morfogenetikus mező igénybevétele történik. Tessék, a morfogenetikus mező a családállítás szerint, most olvasom, egy energiamező, amely egy csoport emlékeit és sajátos energiáit tartalmazza. Hát most egy feltételezett láthatatlan információs mező, amely összeköti az élőlényeket, befolyásolja a formák viselkedési kialakulását, stb. És itt például voltál már családállításon? Nem. És van is bennem egy ilyen távolságtartás egyébként ezzel kapcsolatban. Azt tudom, hogy működik elmondásokból. Honnan tudod, hogy tudod? Hallottam olyan emberektől beszámolót, akik részt vettek hallottam, bennem. Hogy működik. Akkor nem tudhatom, igazad van. De jó, hogy kijavítottál, köszönöm.
folytatjuk a beszélgetést, ez a Bibliáról másképpen című műsor. Innen indultunk, hogy szellemidézés, varázslás, mi mindent, jóslást nem szabad csinálnunk. Szabad, meghallgatnunk szabad? Na tessék, hát akkor... Érdekelhet? Jó, amire a figyelmünket rátesszük. Itt két dolog lehet, ugye egy, akinek jósolnak, és aki jósol. Mindkettő bűnös? Te egyszerűen kérdezed. Hát egyébként igen. Igen. Laci, azt mondod, hát igen? Én szerintem azt így lenne mindenkinek szépen átgondolni, hogy bírósági tárgy, mindkettő bűn. Hogy 2000 év óta na, igen. meg kellett változzon a világ. Na. Mert előtte nem tudtak arról sem, hogy meghalsz, de utána mindenki feltámad. Ugye előtte nem volt erről szó. Ez Jézus után volt. Ami viszont azt jelenti, hogy sokan szeretnének meghalni. Na jó, kész, vége. De nincs vége. Föltámadsz és folytatod. Ezért mindenkinek szépen át kell gondolni, nem? Hogy milyen lenne az új világ, mert egyébként mondom, nem tudjuk befejezni az életünket nyugalommal. És ezért mondom, a halálról is nem beszélünk másképpen, nem? Úgy beszélünk, mint ami előtte volt. Miközben teljesen másképp kéne mindenkinek gondolkodni a világról is, meg a jövő világról is. Aki jóslásban részt vesz, az bűnös. De kik vagyunk mi, hogy ilyeneket mondani? Igen, mert azt szoktuk mondani, van a profétai üzenetek műsorban, hogy igen, a szöveg szerint a proféták jóslásnak mondják, de nem így kell, igen. Aki szellemidézésben részt vesz, mit mondunk? Nem tudom, hogy ezeket is szét lehet választani, meg úgy egyáltalán ezekről, mert a szellemidézés is sok mindennel együtt jár. Mit nevezünk szellemidézésnek? Mi az a szellem? Valakinek a szelleme? Valaminek a szelleme? Most akkor mondom egyébként Jeremiás könyvéből, ti azért ne hallgassatok profétáitokra, se jövendőmondóitokra, se álommagyarázóitokra, se varázslóitokra, se a szemfényvesztőkre. Varázslóknak, bálványimádóknak, minden hazugnak osztály része a tűzzel és kénkővel égő tóban lesz, ez a második halál. Na, ehhez mit szólsz? Mondom szó szerint Jelenések könyve 21.8. A gyáváknak és hitetleneknek, az utálatosaknak és gyilkosoknak, a paráznáknak és a varázslóknak, a bálványimádóknak és minden hazugnak osztály része a tűzzel és kénkővel égő tóban lesz, ez a második halál. Na, ez már a Jelenések könyve, tehát ez az, ami lesz. Nem túl szép jövőkép annak, aki varázslással foglalkozik. Mit szólsz hozzá, András? Már nem, mintha te varázslással foglalkoznál, nem azért mondtam. Nem nagyon tudnak megérinteni ezek a dolgok, nem igazán foglalkoztat egyáltalán a gondolat sem. Most ugye családállításról hallottam, nem volt szerencsém kipróbálni, vagy megnézni. Szerencsének mondod, vagy szerencsétlenséged, mert igazából nem élő családtagok megidézése feltételezhetően nem jutott volna eszembe, hogy azért nem menjek el egy családállításra, mert ez az Úrnak nem tetszik, vagy a
Biblia nem kedves, alapján nem kedves. Számít neked, vagy nem kedves? Számít? Mármint mi? Hát, hogy kedves az Úrnak, vagy nem. Ez például. Na most, az, hogy mondja-e a Biblia, vagy írja-e a Biblia, az biztosan nem fogom tudni egyrészt ellenőrizni, mert akkor minden egyes mozzanatot kellene ellenőrizzen az ember. A másik meg az, hogy honnan tudjam, hogy ez most az Úrnak tetszik, avagy sem. Meg kell kérdezni tőle egyébként, tényleg ezt tanultuk még korábban, imádságban megkérdezzük. Laci Bóli. De nem jut eszembe, ha bizonyos cselekedeteknél, mint például, ha valaki azt mondta volna, hogy családállításra hív, akkor nem jutott volna az eszembe, hogy én most ezt feltegyem a mérlegre, és azt mondjam, hogy Uram, most ez jó, hogy én ezt megtapasztalom, vagy sem. Na Laci, mit mondasz, hogy akkor hogyan tudunk dönteni, hogy mi az, amit lehet, varázslás, halott látás, jóslás, mindenféle? Hát mindenki csak a hite szerint döntsön. Na jó, hát akkor én pedig azt mondom magamnak, hogy imádkozni az ügyben, és kinyitni magunkat, hogy meghalljuk a választ. Bólint, Laci. Akkor sokat fogsz imádkozni, mert... Egész életemben imádkozhatok, de mert akkor nagyon sok olyan helyzet van, amikor igen. Meg kell kérdezzük az áldás lehetőségét, hogy lehet, vagy nem lehet. Én úgy emlékszem, hogy olvastam olyan, aki 5-ször imádkozta ugyanazt. Igaz. Ugye? És aztán ott mégis megkapta, nem az elsőre kapta meg a választ, hanem a 5. És más válasz lett az 5? Nem, amit kért, arra megkapta. Megkapta, mert egyébként Pál is kérte azt, hogy vétessen el tőle az a tüske. Nem vétetett. Kértem egyszer, írja, még egyszer, kértem még egyszer, de nem vétetett el. Igen. De akkor imádságban kérni. Hát ő is azt hiszem 3 vagy 4 napig lett vak, és mondta ott a lány, aki vigyázott rá, hogy igen, nem tud enni se, inni se tudott, csak feküdt 4 napig. Úgyhogy, de aztán megkapta ő is nem csak a választ, hanem amikor bejött hozzá Ananiás, akkor mondja neki, hogy az én nevem, erre mondja Pál, Ananiás. Honnan tudod, sose talál. Hát neki is volt egy álmába látta, hogy ami történni fog, az úgy, nem tudom, egyébként ez is érdekes, nem? Hogy előre meglátta az álmába azt, amit megkapott. Látta, hogy igen, ráteszi a kezét Ananiás. Tehát nem kell jósnőhöz menni, hogyha valamit szeretnél tudni, hanem kapcsolódni kell, és akkor megkapod az. De milyen igazad van, és egyébként Jézus is sokszor előre mondott dolgokat, amik majd lesznek, de milyen igazad van, el se kell menni, mert van rá lehetőség amúgy is. Eddig jutottunk akkor ma el, de szerintem jó volt ma is összeülni. Jó volt, és köszönjük a hallgatóknak, hogy velünk tartottak. A Bibliáról másképpen című beszélgetést hallották.